Sűrű köd lepte be a mecsek déli előterében húzódó síkságot. Hártyásodik a mesterséges tó felszíne, és ami a 2019-es szokatlanul enyhe télen eddig csak ritkán fordult elő, zúzmara borítja a gyér növényzetet és a fák csupasz ágait. A pécsiek körében oly népszerű, egymástól zsilipekkel elválasztott malomvölgyi tavak jege, úgy szólván jelzésértékű. Ahhoz azonban mégis elég erős, hogy elbírja a rajta fázósan pihenő tőkés récék csapatát. Egy darabka természet szorult ide, a baranyai nagyváros közvetlen szomszédságába. A gyönyörű környezetből azonban most jószerivel semmit sem lehet látni. A köd makacsul tartja magát. Ám egyszerre élénk szél támad, amely lassan megtöri a szürkeség hatalmát. A szelíd, békés, városi tavaktól alig néhány kilométerre már jóval korábban elsöpörte a ködöt a nyugati szél. 600 méteres hegycsúcs emelkedik itt meredeken az ég felé. A legendás Jakab-hegy. Régmúlt korokat idéznek a falmaradványok magasan kővágó szőlősközség felett, a Jakab-hegy fennsíkján. Valami furcsa titokzatosság lengi körül a romokat, melyek története az 1200-as évekig nyúlik vissza. Még a tatárjárást megelőző időkben a burgundiai származású pécsi püspök a mecsek erdeiben élő remeték számára kolostort építtetett Szent Jakab tiszteletére. Ekkor tájt vette fel a hegység nyugati felének legendás vonulata a Jakab-hegy nevet. A hosszú évszázadok alatt a kolostor többször is gazdát cserélt. Éltek itt pálosok, világi remeték, és az 1800-as évek elején, mikorra az épületei elnéptelenedtek és pusztulásnak indultak, egy időre rablók tanyájául szolgált. Manapság az egy másfél méteres falak őrzik a múlt emlékeit. A múltét,
amely valahogy lépten nyomon visszaköszön ezen a vidéken, a romok képében és valami másban is, amely azonban sokkal régebbi időket idéz. Bizarr formájú kőalakzatok sorakoznak a környezetéből szigetszerűen kiemelkedő Jakab-hegy oldalában. A sziklatornyokat mintegy 250 millió éven át alakította a víz, a szél és a fagy. A kőzetek vöröses színe árulkodó. A meleg, sivatagi éghajlatú vidékek kőzetanyagát jellemzi. A kőoszlopok átlós irányú rétegzettsége is beszédessé teszi a hallgatag sziklákat a szakemberek számára. Egy folyó deltája halmozta fel az üledékét itt egykor. A különböző törmelékek az idők folyamán összecementálódtak, az így keletkező konglomerátum pedig időtállóbbnak bizonyult a környezeténél, így a málékonyabb réteget hamarabb lepusztította az erózió. Megszülettek tehát évmilliók alatt a furcsa nevű babás szerkövek. A babás előtag a sziklák bábúszerű alakjára utalhat, míg a szerkő vagy oltárkő azt sugallja, hogy elődeink áldozati helyként használhatták a kőoszlopokat. A babás szerköveket tehát szinte átitatja a múlt. A Jakab-hegy titokzatosságát erősíti a napsütötte lejtők érdekes növénytársulása is. A göcsörtös törzsű gírbe-gurba fák itt mindössze 2-3 méter magasak, a sziklákat pedig számos helyen, télen is zöldellő moha réteg borítja. A talajerózió hatására lepusztult sziklás felszíneken megjelenő növénytársulás a karsztbokor erdő. Az elnevezés találó, hiszen a ligetszerűen húzódó aprócska fák csoportjai csak részben idézik egy hagyományos, kontinentális erdőképét. A Jakab-hegy, de talán az egész Nyugat-mecsek legismertebb látványossága, az 540 méteres magasságban húzódó zsongorkő. A szikla az 1882-ben épített vaskorlátját leszámítva egy természetes kilátó, ahonnan káprázatos panoráma nyílik az alant húzódó síkságra. Egy réges-régi legenda szerint a Jakab-hegyi várban lakó török basa elrabolta egy falusi legény csodaszép menyasszonyát. A vőlegény egy éjjel a leány kiszabadítására indult. A várból lóháton szöktek, nyomukban a törökökkel. A magas sziklához érve a legény látta, hogy tovább már nem menekülhetnek, és párjával együtt a szakadékba ugratott. A fiút zsongornak hívták, és ettől kezdve nevezték zsongorkőnek a Jakab-hegy magaslatát. Nyáron a lenyugvó nap a szikláról nézve nem éri el a horizontot. Már jóval korábban a hegy mögé bújik. Télen és kora tavasszal azonban csodálatos naplementében gyönyörködhet a türelmes kiránduló.
A Jakab-hegy lábától a Nyugatmecsek belső területei felé haladva, a törpenövésű fák helyét a megszokott méretűek veszik át. Csak lassan ébred mély álmából az erdő. Március elején, közepén a felületes szemlélő nem sok változást lát még. A fák csupaszon merednek az égre, a borostyánnal körbefont törzsek hoznak csak némi változatosságot a színeit vesztett világba. A talajszinten azonban már megjelentek a tavasz első hírnökei. Ezek közé tartozik a szerény külsejű illatos hunyor. Ez a növény csak hazánk déli részein, legnagyobb tömegben a mecsekben él meg, észak felé haladva eltűnik, helyét más hunyorfajok veszik át. Az idő múlásával egyre több, kisebb-nagyobb virág bontja ki a szirmait, színesebbé téve az egyhangú, összeszáradt avar réteget. A madárvilág is mozgolódni kezd. Az odúlakók hozzálátnak az új otthonai kivéséséhez, vagy a régi, elhagyott odúk tatarozásához. Verébb nagyságú, sárgás színezetű madarak sütkéreznek a tavaszi napsütésben. Citromsármányok. A talajon gyakran bogarászó sármánynak ez a művelet nem okoz nehézséget, de egyik ágról a másikra ugrani már nem lenne képes. A citromsármány kerüli a zárt erdőket. Annál jobban szereti azonban a bokorcsoportokkal tarkított tisztásokat. Ez a sikeresen alkalmazkodó, gyakori madár a költési időszakban párban él, míg télen inkább csapatokba verődve kóborol. A természet valami furcsa szeszéllyel az egyik legkisebb madarunkat áldotta meg az egyik legerősebb hanggal. Az alig 7-8 gram tömegű hímökörszem áprilisban átható énekkel igyekszik felhívni magára a tojók figyelmét. Néhány nap alatt 2-3 fészket is épített. Ezek sokszor mohával bélelt elhagyott egérjukakat, vagy korhat fatörzsek otthonosan berendezett hasadékait jelentik. A frissen kialakított lakosztályok minőség ellenőre minden esetben a nőstényökörszem. A hímmadárkához kísértetiesen hasonló tojó akkurátusan megszemléli a felajánlott hajlékokat, majd ha valamelyik elnyeri tetszését, hajlandóságot mutat a párzásra az odú építőjével. A nagy hangoskodás azonban olykor nagy bajjal jár. Karvaj leselkedik az ágak között. A szerelemittas hím minden óvatosságáról megfeledkezve bódultan dalol. Így remek préda a kiválóan manőverező karvaj számára.
Április közepétől látványosan felgyorsul az élet. Az erdő talaját elborítja a mecsekre oly jellemző medvehagyma. Eleinte csak az élénkzöld, hosszúkás levelek tömegével hívja fel magára a figyelmet, később aztán, amikor virágzásnak indul, valóságos ünnepi díszbe öltözteti a hegység árnyas erdeit. Az átható fokhagyma illatot árasztó növényt előszeretettel fogyasztja a barna medve. Állítólag ennek a ténynek köszönhető a medvehagyma név. A medvehagyma nem csak egyes állatfajok, de az emberek körében is népszerű csemege. Begyűjtésénél azonban nem árt az óvatosság. A hasonló élőhelyeket kedveli a májusi gyöngyvirág is. Erősen mérgező leveleit nem nehéz összetéveszteni a medvehagymáéval. Ám utóbbinak nem csupán a virágzata, de a levelei is hagymaillatúak. Így egy kis körültekintés mellett elkerülhető az akár halálos kimenetelű mérgezés. A számos erdőlakó számára oly vonzó medvehagyma egy cseppet sem érdekli a fekete harkályt. A korhadt fatörzsek repedéseiben megbúvó lárvák, rovarok azonban annál inkább. A hazánkban előforduló harkályfélék legnagyobbika, óvatos, gyanakvó madár. A fakopáncsokkal ellentétben, amelyek hozzászoktak az ember közelségéhez, a fekete harkály a legapróbb gyanús jelre szányra kap. Most még csak magáról kell gondoskodnia, de ez hamarosan megváltozik. Május utolsó harmadában, amikor már nyoma sincs a medvehagyma tengernek, a bükkfák magasából panaszos követelőzés hangja hallatszik. A fekete harkály fiai immár akkorák, mint a szüleik. Az ifjak szinte óráról órára gyarapodnak, és ez a rohamtempójú növekedés hatalmas energiákat emészt fel. Feneketlen gyomruk megtöltése még úgy sem egyszerű feladat, hogy a felnőtt harkálypár egymást váltva, ét-nappallá téve szállítja a táplálékot. Először a hímmadár érkezik. A tojótól egyetlen jól látható külső bélyeg különbözteti meg, a feje tetején teljes hosszában húzódó piros sáv. A tojó esetében ez csupán a tarkóra korlátozódik. A fekete harkály úgynevezett elsődleges odúlakó, ami azt jelenti, hogy a fiai felnevelésére szánt odút maga készíti el, mindig nagy magasságban, jellegzetes, jókora ovális alakú nyillással. Évente 3-5 fiókát nevel. A faj jellegzetessége, hogy a fiatal madarak a többi harkályfélével ellentétben csendben várakoznak mindaddig, amíg meg nem hallják a szülők érkezését. Akkor azonban valósággal zengeni kezd az erdő az erőszakos könyörgésüktől. Az elmúlt évtizedekhez képest kíméletesebb erdőgazdálkodás következményeként ennek a nyugtalan természetű, háborítatlan öreg erdőket kedvelő madárnak az állománya növekedésnek indult.
A Magyarországon honos harkályfélék a talaj és lombkorona között más-más szinten gyűjtik be a táplálékukat. Így nem konkurensei egymásnak. A fióka nevelés fáradtságos munkája mellett a madaraknak jó néhány örökké éhes ragadozóval is számolniuk kell. A menyétfélék családjába tartozó nyuszt a hozzá nagyon hasonló nyestel ellentétben nappal is aktív, és a madarak nagy bánatára rendkívüli ügyességgel mozog a lombkoronában. A nyusztal szemben nincsenek biztonságban a fiókák, de még a nagyobb méretű felnőtt madarak sem. A madárfogás kísérlete azonban még egy akrobatikus képességekkel megáldott ragadozó számára is gyakran kudarccal zárul. A nyuszt így időnként bogyó, illetve gyümölcs diétára fanyalodik. Harminckét évvel a Kelet-Mecsek tájvédelmi körzet létrehozása után 2009-ben egy kormányrendelet új tájvédelmi körzetet hirdetett meg. Az új körzet mintegy 10 000 hektáros egységbe foglalta a hegység nyugati felén már korábban önálló természetvédelmi területekként működő tájrészeket. A Nyugat-Mecsek tájvédelmi körzet olvasztotta magába a hegységnek azt az elragadóan szép és népszerű táját is, amit a köznyelv melegmányként emleget. A melegmány mély szurdokvölgyeket rejt, a zsidóvölgyet, a nagy mély völgyet, a melegmányi völgyet, valamint ezek keresztszurdokát, a petnyák völgyet. A szurdok hálózat közös jellemzője a számtalan kisebb-nagyobb méztufa zuhogó, amelyeket a völgyek alján futó hegyi patakok alakítottak ki, a vízből kicsapódó méz segítségével. Ezek közül a leglátványosabb az a 6-8 méter magas teraszos elrendezésű méztufagát, amelyen csapadékos időszakban páratlan szépségű vízesés kel életre. Az utóbbi években azonban a melegmány vízeséseinek megcsodálására már csak ritkán van lehetőség. Esztendők telnek el úgy, hogy a méztufagátakon a víz éppen csak csordogál, és a szurdok völgyek alján futó patak bármely pontján könnyűszerrel kell át száraz lábbal a túloldalra, a területet látogató ember. Bár a melegmány völgyei az aktív vízesések nélkül is látványosak, viszonylag gyér látogatottságuk oka éppen a vízbő időszakok elmaradása lehet. A kevesebb látogatás pozitív hozadéka ugyanakkor a völgyek tisztasága és az élővilág háborítatlansága. Bár egyes állatfajok idővel hozzászoknak a folyamatos emberi jelenléthez, a területen menetrendszerűen áthaladó nagy, hangos kiránduló csoportok mellett például kevesebb félénk és emberkerülő fekete harkály nevelné itt a fiókáit. A mecsek karszt forrásai nem csak a völgyek alján futó hegyi patakokat táplálják. A hegységnek nincsenek természetes állóvizei. A mesterséges tavak létrehozásához ezért a források vizét használta fel az ember. Baranya megye legnagyobb állóvize a több mint 70 hektáros Pécsi-tó.
Története a 60-as évekig nyúlik vissza, amikor terv született egy tólánc létesítésére a Mecsek északi oldalában, Orfű térségében. A vízfőforrás felduzzasztásával elsőként a rendszer névadó és egyben legkisebb tagja, az Orfűi tó készült el 1962-ben. A több mint 2 kilométer hosszú völgy zárógátas Pécsi tó 1966-ban került átadásra. Partján hamarosan üdülőházak sorát építették fel. A tó a mai napig sportrendezvényeknek, fesztiváloknak ad otthont. Valami azonban még hiányzott. Bár a hatalmas állóvizet és a partot helyenként övező nádasokat hamar birtokba vették az állatok, az életük nem lehetett zavartalan egy az emberektől szüntelenül nyüzsgő területen. Megszületett tehát a tórendszer második legnagyobb tagja, amely az egyik legismertebb természettudósunkról kapta a nevét. A csodálatos környezetben létesített Herman Otto tó évtizedeken át hal- és madárrezervátumként funkcionált. A 1,5 kilométer hosszan elnyúló vízivilág egyik hosszanti partvonal úgy szólván járhatatlan. Itt a sűrű erdővel borított domboldalak közvetlenül a vízbe torkolnak. A másik oldalon is csak egy keskeny csapás húzódik, a szintén erdő borított a partvonalon. A 28 hektáros tó nem természetes úton született ugyan, a civilizáció kevés nyomát a halőrház, a tó északi végében található zsilip és a kikötő jelenti, amely a csónakokhoz vezető keskeny fapallóival valahogy mégis természetközelinek tűnik. Herman Otto tó átlagos vízmélysége alig 1,5 méter, amit jól jeleznek a meder közepén húzódó nádszigetek és egy az idővel rendíthetetlenül dacoló halott fa is. A halban gazdag sekélyvíz, a fészkelő és búvóhelyű szolgáló nádasok, a zavartalan környezet igazi madárparadicsommá alakították a területet. Gyakran figyelhető meg az akár órákig mozdulatlanul zsákmányra leső szürkegém, de nem ritka vendég egy-egy a tóvízén landoló méltóság teljes hattyúpár sem. A hatalmas termetű bütykös hattyú, más vízi madarakhoz hasonló módon, nagy gondot fordít tollazat a vízhatlanságának biztosítására. Ezt a farktőmirigye által termelt zsíros anyag segítségével teszi, amit a csőrével filmrétegszerűen visz fel a tollaira. Ugyanezt a műveletet végzik el hasonló gondossággal a tőkés récék is, gyakran éppen a hófehér szomszédaik társaságában.
Nem kifejezetten vízimadár ugyan a barázda billegető, de nagyon is szívesen tartózkodik és költ a vizes élőhelyeken. A felnőtt példányok torka, begye és tarkója fekete, míg a fiatal egyedek tollazata szürke és barna árnyalatú. A barázda billegető rovarokkal táplálkozik, és a fiókák étrendjét is szúnyogok, legyek, hernyók képezik. A vízbe dőlt fatörzsek nem csak kiváló napozó és tisztálkodó helyek, de a bogarászáshoz is jól megfelelnek. Éppen ezért nem ritka, hogy egy-egy fatörzsön egyszerre több faj egyedei is megfigyelhetők. A Herman Otto-tó jelentős mocsári teknős állománnyal rendelkezik. Ez a komótos mozgású hüllő többek között a hazai vizekben felelőtlen módon szabadon engedett vörösfülű ékszerteknős térhódítása révén ma már a mérsékelten veszélyeztetett fajok közé sorolandó. Részben dögevő életmódja miatt komoly szerepe van a tavak tisztán tartásában. A kommunizmus évtizedeiben a Herman Otto-tó elsősorban természetvédelmi szerepet töltött be, bár a rossz nyelvek szerint a rendszer kiváltságosai már akkoriban is hódolhattak itt a horgászás szenvedélyének. 1976-ban aztán átadták az Orfűi tórendszer utolsó tagját, a mindössze 64 lakost számláló Kovács Szénája község közelében. A 15 hektáros tó árvízvédelmi funkciója mellett elsősorban a horgászok igényeit hivatott szolgálni. Ezzel az utolsó tóval kiteljesedett az egykori megyei tanácselnök, Palkó Sándor, a tórendszer ötletgazdájának álma. Egyre hidegebbek a hajnalok. A nyugatmecsek nagy tavai a nappal eltárolt hőt párolgással bocsátják ki a csípős hajnali órákban. Csendesedni kezd az élet. A fogyatkozó hangok közé azonban egy új vegyül, amely az év más időszakaiban nem hallható. A szarvasbikák sóvárgó bőgése. A szerelmi mámortól megrészegült bikák között gyakoriak ilyenkor az összecsapások. De az erejük fitoktatásához olykor elég csak hallaniuk a rivális hímeket. Beköszöntött az ősz. Az ínséges időkre készül a csuszka azzal, hogy az innen-onnan összeszedegetett magvakat, bogyókat a korhat fatörzsek repedései közé rejti. A rejtek helyek egy részének hollétét persze elfelejti. A számos helyen felhalmozott tartalék mégis segíti a túlélését.
Bár a lombkoronában van igazán elemében, most a talajszintre óvakodott a vörös mókus. Ugyanaz a szándék vezérli, mint a csuszkát, a téli tartalékok begyűjtése. A mókus valódi téli álomba nem merül, különösen az enyhébb időszakokat éberen tölti. Számára ilyenkor létfontosságú az ősszel elraktározott táplálék. Októberben a zöld elveszíti a dominanciáját, és színpompás őszi köntösbe öltözik a táj. A hónap vége felé már látványosan fogyatkozik a lombkorona, az árnyékok megnyúlnak, és az erdő talaján egyre gyarapodik a friss avarréteg. Telelőhelyet keres a mocsári teknős. A tél átvészelésére ezek a hüllők igen gyakran az iszabba fúrják magukat, de az is előfordul, mint ennek a példánynak az esetében, hogy elhagyják a vizet és a partonásnak egy megfelelő mélyedést. A mocsári teknős az időjárás függvényében valamikor márciusban válik ismét aktívvá. Decemberre teljesen lecsupaszodik az erdő. Azok az állatok, amelyek nem merülnek téli álomba, igyekeznek a lehető legjobban kiaknázni a mind szűkösebbé váló táplálékforrásokat. Igen sikeres faj ebből a szempontból például a széncinege vagy a szajkó. Aktív még a vörös mókus, kihasználva a telek egyre hosszabbra nyúló, szokatlanul enyhe időszakait. Az aszályos nyár vagy az őszi esőzések függvényében ingadozik a nyugatmecsek és egyben az egész hegység legnagyobb vízgyűjtő területével rendelkező forrásának, a vízfőnek a vízhozama. Az orrfűi tavakat tápláló forrás a vízfőbarlang lezárt bejáratán átlép ki a szabadba. A vízfőbarlang a mintegy 390 méteres hosszával a harmadik leghosszabb barlang a mecsekben, az Abaligeti barlang és a Spirál víznyelő után. A bejárat szomszédságában furcsa építmény magasodik. A gombának nevezett szivattyúházat ivóvíz kinyerés céljából Csete György tervezte. A forrásházat 2002-ben ipartörténeti műemlékké nyilvánították. A Mecsek-hegység éghajlata meglehetősen sajátos, hiszen a kontinentális jellemzők mellett a földközi tenger felől erős mediterrán hatások is érik. Mindazonáltal a globális felmelegedés egyre inkább megmutatkozó jeleként a téli hónapokban a hóborítottság ideje és mértéke az utóbbi években jelentősen csökkent. 2021. januárjában egy mediterrán ciklon hatására a hegységben leesett az első hó.
A lehullott csapadék éppen csak hogy fehérre festette a tájat, de még ez a kevés hó is jelentős nehézségek elé állít egy olyan apró lényt, mint a sárga fejű királyka. A királykák a kontinens legkisebb madarai. A kifejlett példányok testtömege is 5-7 gram csupán. A sárga fejű királyka leginkább közeli rokonával, a tüzes fejű királykával téveszthető össze. Ám utóbbi faj egyedeinek jellegzetes fekete szemsávja a fölötte húzódó fehér csíkkal, a sárga fejű királyka esetében teljesen hiányzik. A kismadár télen is kizárólag rovarokkal táplálkozik. A pókokat, báb és rovarmaradványokat igen gyakran a kolibrik röptéhez hasonló módon egy helyben lebegve gyűjti be. Bár a sárga fejű királyka erősen kötődik a lucfenyvesekhez, az olyan elegyes fákból álló erdősávokban is gyakorta feltűnik, mint amilyen a Herman Ottó tó partján húzódik. A királykánál éppen csak egy árnyalattal nagyobb madár a fakusz. Jellegzetes táplálkozási stratégiájának megfelelően csavarvonalban vizsgálja át a fák kérgének repedéseit, apró bogarak, lárvák, bábok után kutatva. Szürkés-vöröses sávozott torruhája révén kiválóan beleolvad a környezetébe, enyhén lefelé hajló vékony csőrével pedig a legszűkebb hasadékok mélyét is eléri. Amíg a beszédes nevű csuszka fejjel lefelé haladva kutat a tápláléka után, addig a fakusz inkább lentről felfelé kúszik a fák törzsén. A haladási irány természetesen egyik madár esetében sem szentírás. Hó fette be a mecsek gyönyörű szurdokát, a melegmányi völgyet is. A hegység keleti felét sugaras lefutású sasbérc csoportok jellemzik, amelyeknek a vizet kevésbé áteresztő magmás kőzetét festői patakos völgyek szabdalják. A sokkal inkább karsztosodó nyugatmecsek ugyanakkor javarészt mészkőfensíkokból, illetve a Jakab-hegyre jellemző homokkőbércekből áll. Bár a hegység két oldala merőben különbözik egymástól, patakos völgyek azért a nyugati oldalon is találhatók. Egy karsztfensík mély bevágódásaként alakult ki a melegmányi szurdokvölgy hálózata. A karsztos kőzetek repedésein át a talajba szivárgó víz a völgytalpak forrásainak képében bukkan ismét a felszínre. A melegmányi völgy méztufagátjain megjelenő zuhogók vízhozama tehát erősen függ a lehulló csapadék mennyiségétől. A patak által szállított víz általában nem elegendő a látványos vízesések felébredéséhez. A tavasz és a hóolvadás végül meghozza a változást, és a melegmányi völgy egy rövid időre a hegység legszebb ékességévé válik. Keleten a vadregényes Hidasi, Óbányai és Egregyi völgyel, a Zengőhegyjel, Máré várával, nyugaton a legendás Jakab-hegyjel, az Orfűi-tórendszerrel, a melegmányi szurdokkal,
együttesen alkotják a Dél-Dunántúl gyönyörű középhegységét, a mecseket. Thank you.